Üdvözöllek, itt Üvész Szabolcs Zoárd. Ebben a mostani videóban 8 vadsereg-2 ételről, illetve életmódbeli változtatásról lesz szó. De először nézzük meg, mit is nyerünk, ha agyunk jobban működik. Ha a memóriánk javul, azaz ha hosszabb ideig részletesebben meg tudjuk jegyezni az információkat, akkor javul például a munkánk hatékonysága, kevesebbször kell megismételni egyes feladatokat, és az élet számos területén könnyebb és gyorsabbá válik minden. Ha hatékonyabban végezzük a feladatainkat, időt is nyerünk, és ugye az idő a legfontosabb erőforrás az életünkben. A gyorsabb gondolkodás, a jobb koncentrációs képesség, eredményesebb kommunikációt jelent más emberekkel, ami az élet számos területén teszi könnyebbé az előre menetelünket. Ha jobban működik az agyunk, könnyebben és gyorsabban tudunk kifejleszteni új képességeket is, például egy új nyelvet megtanulni, vagy egy új szakmát. Vágjunk is akkor bele. Az első hatékony agycserkentő a kardió és aerob edzés, tehát a szív megmozgató edzések, a hosszú távú futások, kerékpározások, amikor igazán leizzadunk. Úgy is mondhatjuk, hogy a szív- és érrendszeri fitness. A kardió edzések hatására jobb lesz a vérkeringés az agyban, illetve megnő a hipokampusz mérete. Ez az előagynak egy része, ami ugye nagyobb lesz. Ez az agyrész a beszédért, a tanulási képességeket irányítja. A rendszeres kardió edzések következtében jobban tud hasznosulni az inzulin a testünkben, csökkennek a gyulladások, és több növekedési hormon is termelődik. A növekedési hormonok hozzájárulnak ahhoz is, hogy ugye az agyban több agysejt termelődjön. A második agycserkentő a tiszta mépempő. A mépempő egyedüli forrása a természetben az acetilkolinnak. Az emberi agyban az acetilkolin engedi áramolni lényegében az agyon keresztül kasul az ötleteket, gondolatokat. Ezt a vegyületet adják be például demenciában és Alzheimerben szenvedő idős betegeknek, akinél ugye a memória már jelentősebb mértékben leromlott. Az acetilkolinon kívül B-vitaminokban is gazdag a mépempő, melyek ugyancsak nagyon fontosak a hatékony agyműködés szempontjából. A mépempő fogyasztás hatására valósággal felpesdül az agyunk. A harmadik agycserkentő az elegendő alvás és pihenés. Agyunk, mint minden más szervünk, kimerül, ha túlerőltetjük. Legjobb módja annak, hogy regeneráljuk az agyunkat, az a pihentető mély alvás. Tehát fontos, hogy úgy rendezzük be a környezetünket, ahol alszunk, hogy minden nap rendesen ki tudjuk pihenni magunkat. Az alvás szempontjából fontos, hogy mélyen aludjunk, hogy ne ébredjünk fel éjszakánként, hogy legyen elegendő friss levegő a helységben, és hogy az ágy is kényelmes legyen, amin fekszünk. A negyedik lépés, amivel agyunk teljesítménye fokozható, az olyan ételek fogyasztása, amelyek a hajszálerek állapotát javítják. Ugye az agyunk tele van vékony erekkel, a legjobbak erre a célra a bogyós gyümölcsök és a zöld színű zöldségek, mint például a fekete áfonya, a gocsi bogyó, a tőzeg áfonya, a bordás kell, a mángold, a brokkoli. Lásd, ugye a brokkolinak a formája is nagyon hasonlít az agyunk formájához. Tehát egyél minél több bogyós gyümölcsöt és sok zöld színű zöldséget, a legjobb, ha nyersen eszed őket. A következő az omega-3, ami ugyancsak rendkívül fontos az agyunk számára, ez lehet az ötödik ételcsoport, fontos hetente tengeri ételeket fogyasztani, mert bennük ugye a legtöbb az omega-3, illetve ott van még a dió, a chia mag, kendermag és a lenmag. De mivel sok esetben ugye nem viszünk be elegendő omega-3-at, tehát célszerű kiegészítő készítményekkel pótolni, melyekre a legjobb a krillolaj, az algaolaj és a csukamájolaj. A krillolajnak az az előnye a többi omega-3 készítményhez képest, hogy tartalmaz asztaxantint is, mely anyagnak több kutatásban kimutatták, hogy agysejtvédő hatása is van. Az agyunk kb. 60% a zsírokból áll, tehát más zsírfélek is ugye jót tesznek az agynak, mint például a kókuszolaj, az avokádó, ami ugyancsak tele van zsírokkal, illetve a magvakból is célszerű rendszeresen fogyasztani. Hatodiknak három gyógynevét említenék meg, a ginkgo bilobát, a panax ginseng és a bakopát. A ginkgo bilobának értágítós hatása van, és főként a vékony ereket tágítja, amik ugye az agyban is előfordulnak. Az ázsiai ginseng vagy panax ginseng csökkenti a fáradékonyságot és növeli a stressztűrő képességet. Elsősorban azért, mert a benne lévő ginzenozidok átalakítják az arginin aminosavat nitrogén oxidát, tehát hatására megnő a nitrogén oxid szintje a vérben. A
bakopának pedig kiegyensúlyozó hatása van a neurotranszmitterekre és a stressz hormonokra, mindezekből pedig célszerű ugye a legjobb minőségű kivonatokat fogyasztani. A hetedik acsérkentő megoldás az a gyakorlás. Ha folyamatosan mozgásban tartjuk az acsérteket, megedződnek és egyre hatékonyabban, egyre jobban fognak működni. A koncentráció fokozó gyakorlatok és mozgásformák, az olvasás, a feladatok ismétlése, a tanulás, az elmélkedés, a gondolkodás, az írás, a kreatív gyakorlatok mind-mind segítenek abban, hogy az agyunk formában maradjon. A nyolcadik és egyben utolsó a koffein, természetesen nem a kávéra gondolok. Első sorban, mivel ugye a kávénak sok más negatív hatása is van a testünkre, nagyon jó koffein források a zöld tea, a fekete tea, a nyers csokoládé, igen, a csokiban is van koffein, a mate tea és a guarana bogyó. A koffein csökkenti a szorongás érzetet, fokozza a mentális teljesítményt és hatása van a noradrenalin és a dopamin, illetve az acetilkolin működésére is. Összefoglalva még egyszer a 8 acserkentő megoldást, a kardioedzések, a méhpempő, a pihentető alvás, a bogyós gyümölcsök és a zöld színű zöldségek, az omega 3 és más zsírfélék, a ginkgo biloba, a panax ginseng és a bakopa, a gyakorlás és a 8. a koffein. Ez volt az én véleményem az acserkentésről. Remélem érdekesnek és hasznosnak találtad a videót, és tudtam vele neked segíteni. A leírásban megtalálod a videóhoz kapcsolódó kutatások forrásait. Ha vannak személyes kérdéseid, írd meg nekem e-mailben, ha pedig értesülni akarsz a következő hasonló videókról, ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted meg. Találkozunk a következő videóban, addig is az egészség legyen veled!